Zékárpád Dániel parlamenti felszólalásában azt mondta, érti a kétségbe esett próbálkozást, miért kell a gránit szilárdságú alaptörvényt módosítani, hogy gyors reagálású hadtestként tudjanak fellépni. Ezt eddig is megtehették ugyanakkor, és bármikor össze lehetett hívni a parlamentet is. Hozzátette, ha az alaptörvény módosításának lenne olyan vetülete, ami a családok védelmét szolgálja, boldogan vitatkoznának. Ugyanakkor egész Európában a legbrutálisabb büntetőadó Magyarországon van. Ez a 27%-os áfa, amiből több mint 5000 milliárdot kasszíroznak, mondta. Kitért arra is, hogy katasztrofális a demográfiai helyzet, brutális és drámai a visszaesés az élbeszületések számát tekintve. A mostani számok azt vetítik előre, hogy 6 milliós ország leszünk az évszázad végére, jegyezte meg. Remekül dolgoztak szerkesztőink, Zékárpád Dániel szerint is tulajdonképpen minden elhangzott az elmúlt egy percben. Miről beszélgetünk? Nos, hát ezekről és ezeknek a dolgoknak a hátteréről próbáljunk majd beszélgetni a következő 8-10 percben. Jobbik alelnöket hát vendégünk. Köszöntöm a stúdió, jó reggelt! Szép reggelt kívánok! Én magam is most dicsértem meg a felkonf készítőit, hiszen minden lényeges benne volt. Nem tudom, hogy mit tudok még hozzátenni, de hát a hátterét azért nézzük meg ezeknek. Nem is tudom sorba, hogy menjünk után, amit az imént említettem, mit gondol arról, ez egy elég friss tegnapi dolog. Ugye, hogy lehetséges, hogy kifizetődik ez az orbáni különutas politika? Persze majd meglátjuk, hogy hogyan valósul meg ez a bizonyos EU-s támogatás, ami az orosz függőségről való leállást vagy leválást segíteni, de lehet, hogy egy rendkívüli támogatást kapunk, és akkor az hosszú távon mindenkinek jó, nem? Hosszú távon az fizetőd neki, hogyha nem lenne egy olyan különutas politika, ami folyamatos ráfizetéssel jár. Azt látjuk, hogy a most esetleg elnyerhető összeg is csak a töredéke annak, amit elvesztegetett az Orbán kormány az elmúlt 12 évben, és hát azt is tökéletesen látjuk, hogy eközben a magyar gazdaság kiszolgáltatott, kitett. Tehát itt nem egy olyan orbáni különutas világról van szó, ahol egy erős nemzetállam a saját bástyáit építve minden körülmények és viharok közepette megtalálja a számítását Európában, nem. Orbánék egyszerre függnek a német autóipari multik kényétől, kedvétől, energetikailag erőteljes keleti függőség mutatható ki, amelynek az oldása érdekében nem tettek különösebb erőfeszítéseket az elmúlt több mint egy évtizedben, és azt látjuk, hogyha valamilyen megaberuházás készülne, vagy éppen egy keleti egyetemet hoznának ide általam nem támogatott módon, vagy éppen vasutat építenének, akkor is ilyen több százmilliárdos megahitelekkel kell szembesülnünk, amit a magyar adófizetők nem feltétlen előnyös feltételek mellett fizetnek. Ennyiféle kiszolgáltatottság mellett, ha eseti jelleggel valamit profitál a különutas politika, akkor sem jelenthető ki az, hogy hosszú távon ez megérni Magyarország számára. Ez hát egy költő kérdés volt a részemről, sejtettem, hogy nem feltétlenül támogatja ezt a javaslatot, és hát nyilván több hátránya is van a különutas politikának. Na de nézzük azt, hogy itthon viszont a mozgásterét úgy tűnik, hogy bővíteni kívánja a kormány a sziklaszilárdság, vagy gránitszilárdság alaptörvény 10. módosításával. Ők azzal indokolják ezt a fajta lépést, illetve azt hiszem ön nyilatkozott erről oly módon, hogy gyors reagálású hadtestként tudjon majd mozogni a kormány így ezekben a válságos helyzetekben. Mi ezzel a gond tulajdonképpen? A gond az, hogy már önmagában a vita megléte cáfolta a kormányzati szándékokat. Mindig be tudunk menni a parlamentbe, mindig részt tudunk venni egy vitán, mi mindig úgy vagyunk költözve, és a legdurvább Covid hetek alatt sem volt olyan helyzet, hogy veszélybe került volna a magyar parlament működése. Hova tovább megszoktam egyezni, hogy a 21. században vagyunk, tehát ez a képviselői notebook, amiket kiosztottak, tökéletesen alkalmas egy vírus helyzet közepén akár online munkavégzésre is, tehát nem kell nekünk feltétlenül összezsúfolódni. Hát az nem beszél, hogy be is kell menni, ugye a kétharmados biztos többsége megvan a Fidesznek, tehát a kormány gyakorlatilag önmaga szempontjából fontos döntéseket a parlamenten is át tud vinni, és elég gyorsan. Igen, de Viszmajor persze őket is érheti, nyilván ettől tartanak, én nem kívánok nekik ilyet, de vannak ilyen élethelyzetek. Jelenleg a problémám az, hogy nincsen szükség arra a felhatalmazásra, amit a kormány kér, és amikor megkapta, rendszer szinten élt vele vissza. Mondja meg nekem, szerkesztő úr, hogy a járványhelyzetben vagy a veszélyhelyzet közepén miért volt fontos a kormány közeli ingatlan beruházók helyzetének és munkafolyamatainak a könnyítése.
Hát ezt én nekem ne ízlene megmagyarázni, ez biztos meg tudják magyarázni a kormányképviselőt. Ugyanígy nem voltak annyira aktívak a kormánypárti hölgyek és urak, amikor a kieső munkabéreket kellett volna pótolni. Ugye emlékezzünk, hogy novemberben elhangzott egy ígéret, és februárban még a töredék összeg sem volt minden esetben a számlákon. Tehát azt látjuk, hogy felhatalmazást kérnek, ennek inkább politikai felhangja lehet, de azért ennek örve alatt a veszélyhelyzet megszüntetéséről szóló csomagba belerejtették például azt, és ez nagyon meglepő lesz a Fidesztől első látszatra, a harmadik világból érkező szervezett munkaerő tömeges betelepítését szeretnék áramvonalasítani, megkönnyíteni. A munkaerő kölcsönzőknek kedveznek. Nagyon furcsa a harcias, látszólagos migráció ellenes retorika, miközben éppen maga a Fidesz szervezi a migrációt. Hozzáteszem, már nem tízezres, hanem lassan százezres. Na persze azt mondják, hogy hasznos munkaerőként is hasznosítható bevándorlókra szükség van, akik mindig pedig csak terhet okoznak, vagy jelentenek az ország számára, azokra kevésbé. Most emlékezzünk, mennyire humanitárius. Emlékezzünk a török vendégmunkások idejére, a maga idejében Németország is hasonlóképpen kezdte. Én sokkal inkább hiszek abban, hogy támogatni kell a családokat mindenféle eszközzel, el kell érni, hogy aki akar, az a szülőföldjén tudjon boldogulni, és ne nézzük tétlenül, mint a Fidesz, hogy kivándorol innen több százezer ember, aztán majd valakiket importálnak ide dolgozni a helyükre, és konténervárosokban itt fognak lakni. Hozzáteszem, közben a keleti világban magyar munkavállalók is laknak sokszor konténervárosban, és dolgoznak ottani beruházásokon. Kicsit elfordult a normalitástól ez a része a munkaerőpiacnak és a világnak. Lehet, hogy a normalitás talaján lehetne megjavítani. Nézzük azt viszont, arról is beszélt a parlament valóban, hogy a családokat segíteni többek között az, hogyha nem lenne ilyen drága a kenyér és a szekrénysor is, hogy két egészen szélsőséges példát mondjunk, és hát ennek a fő megoldási lehetőségét az áfa törvény, vagy az áfa mértékének csökkentésében látja. Ugyanakkor ugye 27%, amit tudjuk, hogy Európában a legmagasabb áfa, és ez 5000 milliárdos bevételt jelent a kormánynak, lehet, hogy ez mindjárt a magyarázat is egyben. Hogyan lehetne ezt viszont pótolni, hogyha ez kiesne, tehát megszűnne, vagy csekélyebb mértékű lenne az áfa bevétel? Nagyon egyszerűen egy részét maga a piac pótolná, tehát ahogy alacsonyabbak a kulcsok, fehéredik a rendszer, a fekete gazdaság is visszaszorul. Másrészt pedig, ha az áfa rendszeren keresztül kedvezményezem a magyar családokat, és náluk marad sokkal több pénz, vélelmezhető, hogy a felszabadult összeg jó részét is a hazai piacon fogják elkölteni, ebből pedig újabb áfa befizetések, újabb adóbefizetések képződnek, tehát ezen összeg egy része azért nem a mínusz kategóriájába tartozik, maximum átmenetileg, de annál nagyobb és annál jobb befektetés nincsen, mint hogy támogatjuk a családokat, itthon születnek meg a vágyott gyermekek, ebben az országban a szülőföldjükön boldogulnak, itt maradnak hova tovább adófizetők is, tehát nem egy nyugat-európai országban telepednek le, és nem azt gazdagítják feltételezhető módon generációkon keresztül. Én ugye egy jobboldali párt, jobboldali képviselőjeként vagyok itt, tehát nálunk a családok védelme minden döntés alfája és omegája. Ennél erősebb családot védő lépés nagyon kevés képzelhető, mint hogy hozzájárulunk a szülőföldön való boldogulásra. Na most az országos ügyeket kibeszéltük, egy picit foglalkozunk, nem sok időnk van már hát, egy másfél perc, de mindenképpen a Jobbik belügyeiről is egy néhány mondatot. Ugye, hát van itt ez a lerágott csontnak számít már lassan, az év végén történt, de csak a minap kirobbant zaklatási botrány, aztán azt, hogy azt mondta a Magyar Nemzetnek nyilatkozó, hogy hajlékony vagyok, de az együltő helyből felugrás és hátrafordulás nem megy. Ha ezt egy kicsit részletezni, megvilágítani, illetve hogy valóban sok alapszervezet kivonult-e és ki kíván-e válni a Jobbikból, hogy látja a tendenciát? Nagyon meghat engem a kormánypárti média érdeklődése, és nekik válaszoltam az idézett mondatot arra vonatkozóan, hogy miközben mi Jakab Péterrel ott az első sorok egyikében ültünk, mi történt a terem hátulján éppen egy beszéd közben, vagy XY részekor egy perc számláló alapján. Én ezt nem tudom megmondani, hiszen a beszélőre is előre figyeltem. Erre válaszoltam azt, hogy a helyből felugrás, hátrafordulás az még nem feltétlen akkora erősségem, hogy meg tudjam mondani, hogy 30 méterrel, mi történt a hátam. Ez csak egy akkori pillanatnyi kivonulás volt, vagy igaz-e az a hírek szerint, hogy több alapszervezet, a több egykori Jobbikos is, vagy most még Jobbikos tervez lemondást, kiválást, elhagyná a pártot, igaz ez? Szerintem a párt alelnökeként tudnék arról, hogyha tömeges kiválási szándék lenne bárkiben, nem érzékelek ilyet egyáltalán. Stummer János kilépéséről ugye értesültünk, de azt el kell mondanom, hogy például ezen a kongresszuson egy nagyon korrekt szakmai mederben szerveztük azt a kilakoltatás elleni jogsegélycsoportot újjá, amelyben lényegében minden megyéből
jelentkeztek aktivisták, tehát egy nagyon pozitív építő hangulatban zajlott le, mindez a hibákat nem letagadva, de azért a jövőbe fordulva, nem véletlen, hogy ezekben a napokban artikuláltam a szülőtámogatási járadék című javaslatomat is, amelynek értelmében a már befizetett személyi jövedelemadónk 10%-áról rendelkezhetünk úgy, hogy ez a szüleinket gazdagítsa, tehát ne az államot és ne az Orbán kormányt. Nagyon sok hasonló pozitív jövőképet építő javaslatot fogalmazunk meg. Természetesnek veszem azt, hogy a kormánypárti média, mint számukra veszélyes elemet folyamatosan aprítani próbálja a Jobbikot, de ettől mi még megyünk előre, és én ezeket a jövőépítő javaslatokat szeretném összemozaikozni, egy olyan a családokat valóban védő csomaggá, amely meg tudja mutatni a Fidesz álvalóságával szemben, hogy lehetne érdemben támogatni mindenkit, aki a szülőföldjén szeretne boldogulni. Zé Kárpád Dániel, köszönjük, hogy itt volt és elmondtam. Köszönöm a lehetőséget.